Kedves megjelentek! A Móra Ferenc Gimnáziumban hosszú évek óta működik a Mozgásszínház Karácsonyi Melinda vezetésével. Produkcióik mindig zajos sikert aratnak a közönség körében. Meghívásunkat elfogadva ma előadják legújabb műsorukat, mely 3 részből áll. Prózával kezdődik, melyet énekes rész követ, s tánccal fejeződik be az előadás. Kérem, fogadják szeretettel a Gimnázium Mozgásszínházát. Karinti Frigyes, Pittypang. Kezed felé, kezed hajad felé, kezed hajad szemed felé, kezed hajad szemed szoknyád felé. Mit kapkodok? Mindegyre kérded, hol bosszús hangosan, hol fejcsobálva némán. Miért nem szelíden, simogatva, ahogy szokás, ahogy mások teszik? Miért kapkodva, csillogó szemekkel, és mit nevetek hozzá, szemtelenség, ilyen csúnyán, fülsértő élesen? Rögtön itt hagysz, hogy a kezemre ütsz. Pittypang, ne hagyj itt, inkább megmondom, várj, a füledbe súgom. Hajtsd félre azt a kincset. Kezed felé, kezed hajad felé, kezed hajad szemed felé, kezed hajad szemed szoknyád felé. Mit kapkod így? Hát mégsem jut eszedbe. Mi kapkod így, még mindig nem tudod? Pedig így bosszú szemmel próbálod elhárítani akkor is, hajad szemed szoknyád lefogva. Borzód felé, borzód bibéd felé, borzód bibéd szárad felé, borzód bibéd szárad felé. Mi kapkod így, Pittypang? A szél, a szemtelen bolond szél, vígan visítva bosszúságodon. Pittypang, mi lesz? Ez még csak a szellő, ez még csak kapkod és fütyörész, de én még nem is beszéltem neked a családomról. Hallod-e, hé? Füttyös zivatarúra volt az apám. Anyám, az a híres arkansasi tájfun. Tölcséres vihar a sógorom. Pittypang vehely. Kavarogtál-e már sziláltan, alélva,
felhőbe fúró folgószél tetején. Jobb lesz, ha nem ütsz a kezemre. Egyszer arra járhatnál, egyszer rám találhatnál, s akkor belém eshetnél, s rögtön el is vihetnél, vagy inkább ott maradhatnál, nálam bekuckózhatnál, simán átölelhetnél, csak hallgatnál és kérdeznél. Egyszer megszoríthatnál, aztán megsimíthatnál, egyszer összehajthatnál, aztán szétbúzhatnál, egyszer megpörgethetnél, aztán le is fékeznél, egyszer be is zárhatnál, egyszer kiengedhetnél. Egyszer rám hajolhatnál, s akkor nagyon kívánnál, s én meg ott feküdhetnék, kicsit nagyon remegnék. Egyszer elkergethetnél, aztán sírva kérhetnél, aztán átölelhetnél, s hagynám kiengesztenél. Egyszer megröptethetnél, széllel szemben engednél, aztán szépen leszednél, magad mellé fektetnél, egyszer megdicsérhetnél, büszkén körbenézhetnél, aztán összeszedhetnél, és egy bambit fizetnél. Egyszer megviccelhetnél, mintha nem is szeretnél, aztán átölelhetnél, ronda vicc volt, röhögjél, egyszer szét is kaphatnál, aztán összerakhatnál, egyszer zsebre vághatnál, aztán kigombolhatnál. Egyszer zongorázhatnál, s hozzá áriázhatnál, egy-két dalt komponálnál, róla már adozhatnál, aztán elémulhatnál, kérdőn rám pillanthatnál, egy-két tapsra várhatnál, várhatnál.
aztán megtörölhetnél, aztán megfésülhetnél, aztán ki is festhetnél, egyszer megrajzolhatnál, aztán kiszínezhetnél, aztán megszépítgetnél, akkor nagyon szeretnél. Egyszer úgy kopoghatnál, mintha nem is te